Jó estét kívánok, nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Tortona Önképzőkör 563. előadásán. Ma esti találkozóm témája, hogyan lettem terepfutó, és nagy szeretettel köszöntjük körünkben Nagy Ernő bardoci születésű nagybaconi erdőmérnököt, magánvállalkozót, 3 gyerekes családapát, a Baróti Városi Sportklub nagybaconi sportolóját, akinek az elmúlt esztendők során a Facebookon rendszeresen lehet látni, hogy hol itt szakít át egy szalagot, vagy fut be egy olyan nagy felfújt kapu, vagy hol ott szanaszét az országban, és a tavaly a Baróti Sportklub gáláján örömmel konstatáltuk, hogy ő lett az év sportolója, és mivel nagyon sok mondani valója van, én nem mondok többet róla, ő fog magáról mesélni, és hogy mikor, miért, hogyan kezdett neki ennek a különleges életformának, mert ez nem csak sport, hanem egy életforma. Tied a pálya, Isten hozott. Szeretettel köszöntök minden megjelent embert, aki kíváncsi volt erre az előadásra, a helyzetnek a bemutatására. Úgy is öltöztem, ahogy a futók szoktak edzés közben és versenyen, azért, hogy bemutassam itt a közönségnek, hogy mit jelent a terepfutás. Leülnék az engedelmetekkel. A terepfutás az egy olyan sport, egy fiatal sport, ami 8-10 éve indult el versenyszerűen, és egy olyan sport, ami ugye nem lehet követni tévében, nem lehet követni a pályaszéléről, mivel hosszú távok vannak, és a versenyek extrém körülmények között, erdők között, réteken, sziklashegységekben, nagy melegekben és nagy hidegekben, akár viharokban fenn az erdő zóna felett, az alpin részeken is folyik. Hogyan lettem terepfutó? Én világéletemben a küzdősportokat szerettem, a boxot műveltem versenyszinten. Versenyeztem is vagy 4 évet, azután is készülgettem magamnak. Ugye a fiatal koromat a család alapításra és a gyarapításra szántam, és 2017-ben Tuli Zsombor barátom egy előadást tartott csak az önképzők keretein belül. 2015-ben voltunk Zsomborral és Berivel, őt is láttam itt a Mont Blancon, és 2017-ben az előadás után megkérdeztek, Ernő, te még futogatsz-e? Mondom, igen, 2-szer egy héten, 3-szor, 8 kilométereket, 10-et. Na hát volna egy teljesítménytúra, a Erős Zsolt, Gyergyóba, most le kéne futni. Ott vannak a teljesítménytúra diplomáim, eleinte teljesítménytúrákat futtunk, és akkor 25 kilométeres volt, azt hiszem, a táv. Hát azt sikeresen le is futtuk, készültünk, valamennyit lefuttuk, és ugye ott még voltak legtöbben túrázók, de voltak futók is. Jó sikerült, miatt az első között beértünk, örültünk is, nagyon sikerélmény, minden, nem volt semmi baj, és nem sokkal azután, 1-2 hónap múlva volt egy 50 km-es teljesítménytúra Háromszék szervezésében, és akkor arra ragadtattuk el magunkat, hogy az 50 km-est fussuk le, ugye? Mi egy perc alatt 20-30 km-es lefuttuk, és akkor hadd legyünk ultramaratonisták, mert 42 felett van ultramaraton, pár hónap alatt ultramaratonisták lettünk, ami abból állt, ugye, hogy a Mikólyfalusi vasúttól kifuttunk a Bodoki gerincre, fel a Bodoki gerincen végig, Angyalosi tető,
óriás pincetető, és valami 50-52 kilométer volt a táv egészen a Rétinyírig. Hát ebből 40 ment is futással úgy, ahogy menegetett, avval a felkészüléssel, avval a lendülettel, és a többi az úgy 40-től 50-ig az úgy lesétálódott, letúrázódott. Úgyhogy akkor fedeztük fel azt, hogy ugye 25 ment, 25 után jött az 50, hogy ugye a terepfutásban a 2x25 az nem 50. A terepfutás matematikailag ilyen, mert az első 25 lefutott, de a második 25 az első 25 után jön. Tehát annak a fáradtságával, annak a velejárójával, úgyhogy ott azért már kezdtük észrevenni azt, hogy nem működik a dolog komoly edzés és komoly odaállás nélkül. Utána még következő években is futtuk, azt hiszem együtt is az Erős Zsolt teljesítménytúrát. Én voltam a Csíkiaká keretein belül ismét egy olyan 50-esre, amikor Zsögötfürdőről ki Szent Imrei Büdösfürdő, édesvíz, fel Margitafürdő, Kossuth-szikla, Piricská és vissza Zsögötfürdőre, egy 50-es volt, az is jó tapasztalat volt nekem, hogy körülbelül hol is állok már. Én annak idején úgy tudtam, hogy én tudok futni. Már tudok 15 kilométert futni, és tudok futni. Hát ugye idővel rájöttem, hogy nem tudok futni. Valamilyen távot tudok futni, de azt is úgy nem. Hol tudom tartani a tempót, hol nem tudom tartani. Na, úgyhogy rá kellett jöjjek, hogy edzeni kell, hogyha ezt a sportágat ki akarom próbálni. Ugyanakkor megfogott nagyon ez a sportág engemet, nagyon szép versenyek vannak, különböző helyszíneken, csodálatos szervezők, futókollégák, barátok kerültek, tehát egy olyan sport, amit úgy láttam, hogy érdemes kipróbálni, még hogyha sokat kell is dolgozni érte. 18-ban a Muras volt, tehát a Maros fői terepfutó versenyre elmentem, ott volt azt hiszem félmaraton, lehet, hogy cross is, és akkor elmentem, hogy próbálom ki magam egy futóversenyen is, vagy akkor hogy állunk. Hát, amikor elindultunk, úgy, mikor 200 ember elrobogott mellettem, úgy lejött nekem, hogy ezekből én egyet sem fogok visszakerülni, mert láttam én azt a mozgást és azt a felkészülést, hogy végül is lefuttam a távot, de rájöttem egyre inkább, hogy neki kell állni és dolgozni kell, hogyha sikeres akarok lenni. Elkezdtem futogatni, többnyire sima terepen, futogattam hegyeket is, dombokat, minden, de itt nálunk a környéken elég nehéz szinteket csinálni, mert itt a dombok, mit tudom én, 100-200 méter szintet adnak csak, tehát kellenek a több száz, több ezer szintek akár. Ben 2 maratonon volt, 20-ban nagyon korán elkezdtem az alapozást, nagyon jó ment, nagyon bíztam, egyre jobban mentek a futások, de beleszólt a Covid 20-ba, és amit dolgoztam, mit tudom én, 19 év végén, november, december, január, február, március, 5 hónap az körülbelül 1-1,5 hónap alatt elment. Hát, nem tudtunk kijárni, nem tudtunk futni, büntettek, visszafejlődtem, egyszerűen nem ment.
20-ban nem is pár versenyen vettem részt, nagyon valóságban titkolták a versenyeket, utána láttad meg a Facebookon, interneten, mi tanult, hogy volt itt is egy verseny, de hát limitálunk a 150 ember, 100 ember, és így telt el a 20-as év. A 21-es évben versenyeztem, ott már vagy 2 félmaratonon volt, a többi maratonfutásokból állt, viszont 21-ben nagyon sokat sérültem. Nagyon sok mindent nem tudtam, tehát képeztem én magamat, próbáltam képezni, szakirodalmat olvasni, a tapasztaltabb futókat megkerestem versenyek közben, versenyek után beszélgettem velük, de én úgy gondolom, hogy túl lelkes voltam, túl nagy erőket dobtam be, nem hagytam magamnak regenerálási időt, és ezért nagyon sokat sérültem. Sérülésekkel küzdölődtem, azokat nem hevertem ki. Pár nap múlva, hogy jól éreztem magam, elmentem a versenyre, ott leszakadtam már a végén. Visszajöttek a sérülési fájdalmak, tehát a 21-es év ezzel telt el. A 2022-ben akkor elég sok versenyben tavaly vettem részt, inkább a maratoni távokon, de félmaratonokon is, meg mindig vannak ilyen helyi versenyek is, Szentgyörgyön, vagy Brassóban, vagy itt ilyen közösségi, vagy Csíkszeredában, Margita megyében, ilyen közösségi futás jellegű, azok nem versenyek, hanem ilyen örömfutásoknak nevezem én, amikor nincsen tét, csak összegyűl egy társaság, 30-40-50-80 ember, és akkor egyet jót futnak terepen. A tavaly, ugye év végére egy hatalmas meglepetésben egy részem, mert a Baróti Városi Sportklub meghívott egy díszvacsorára, és én ott mint egy űrgely sarokban ott vegetáltam, és végül kiderült, hogy nekem szántak egy szép díjat, az év sportolóját, a teljesítményem és az eredményeim szerint, amit most is köszönöm nekik, és nagyon meglepődtem. Az egyik legnagyobb meglepetésem életemben. Általában úgy van, hogy semmit sem kapok ingyen, az élettől mindig minden évet dolgozok, és úgy voltam én szokva, hogy akkor munka, és akkor utána jön az eredmény és a siker, és ezt úgy éreztem el, tehát ez egy olyan siker volt, egy olyan elismerés, amire én nem számítottam, és nagyon jól esett nekem. Az évsportolójaként ugye felkészülésed egyértelmű, hogy a család is gördít egy akadályt, mert hogy elvesz az idődből, a rendészet is, a vállalkozásod is. Az évsportolójaként kaptál a városi sportklubtól egy állásajánlatot, vagy ezt szerényen visszautasítottad, vagy miért nem? Nem, kaptam egy kupát, az elismerést, és ebben az évben kaptam egy anyagi támogatást a Baróti Városi Sportklubtól. Tehát gyakorlatilag a felszereléseimet, a benevezéseimet, akár a ruházatot, a felszereléseket a Baróti Városi Sportklub által fizette nekem. Tehát állásajánlat nem is kívánom kék munkáját, hanem a harmadikot is. Nem, én gondoltam, hogy esetleg az egyik helyet. Nem. Több időt legyen a felkészülésre. Valóban a sportstratégiában egy olyan helyet foglalsz el, ahol megéri beruházni ebbe, vagy olyan példakép vagy, hogy millió gyerek követné a példádat.
Úgy Balaton ki kéne használni ezt a lehetőséget, ritkán adódik ilyen a város. Igen, elég nehéz per pillanat a terepfutás, egy picit elvont sport. Elég nehéz gyerekeket toborozni. Mondom, a legelső dolog az, hogy ordoznod kell. Na, itt rövidebb távokat lehet futikálni velük, de hogyha már kezdesz hosszabbakat, akkor el kell vidd ide-oda, ami anyagiakkal jár. A családom az nem akadály a sportolásban. Gyűjtöttem én ezt akadályidéző időt veszel a felkészülésedből? Nem, támogatnak, tehát amikor olyan családi programunk van, szülinap, ilyen olyan fontosabb dolgok, akkor a családi program mellett döntök. A felkészülésemben próbálom, mert erre számítottam már a kérdésre, mert ezt a privátban is sokan megkérdezik, hogy meg van 2 munkahely, család, hogy van idő, nem? Mert azt a családtól veszed el, mit tudom én mi. Tehát próbálom az edzéseimet úgy összeállítani, hogy ezt a család ne érezze meg. Tehát ezért van az, hogy akkor futok, amikor a gyerekeim edznek. Tegnap addig volt boxon, én itt rúgtam a regeneráló futásaimat az aszfalton. Próbálom úgy összeállítani az edzés programomat, hogy a családot ne zavarja. Tehát vasárnap, mikor nem megyünk a Bodokiba, vagy nem megyünk Brassó vagy hosszabb távra, akkor elmegyek az 5.45-ösökkel futni, ott 6-kor indulunk, mit tudom én, 9-re vissza vagyunk érkezve, mire felébrednek 10-re, arra én itthon vagyok. Tehát próbálom figyelembe venni ezeket a dolgokat, mikor versenyre megyek, akkor hogyha szombaton verseny volt, akkor szombat estére hazaérek, akkor vasárnap az őéké, tehát akkor nincs mozgás, akkor az ő kedvüket töltöm be. Próbálom úgy összeszedni, hogy és lehetséges az, hogy úgy összeválogasd, hogyha van akarat és van erre, tehát töröd az agyad, akkor van lehetőség. Gyerekeket őket villegetem, addig ő már a 10 kilométeres távokat felefutom, reméljük, hogy beleerősödik, hogy el tudom vinni a hosszabb távokba is. A lányok is bármikor kihúznak egy 5 kilométeres futást, ők már voltak dobogósok. Csenge például ahányszor versenyre vittem, mindig dobogósok. Ügyesen teljesített, de virág is volt. Ezelőtt pár évvel, 4-5 évvel lazán futtam egy évet, másfelet, 2, azt se tudom egyedül. Lehetett futni, össze-vissza futtuk itt Munor, ami hegy, völgy, erdő, minden. Változott a dolog. Most már a medveveszély olyan szinten van, hogy nem tanácsos a kárted végébe se menni sokszor. Tehát voltak olyan esetek, hogy hazaértem a futásból, baconon felül intervalloztam, hazaérek, 10 perc múlva jön a riasztás, vagy bacon felső végében medve van, most jöttem onnan. Volt olyan, hogy csak intervalloztam, futtam felfelé baconon felül, ott az egyenesbe, jön egy BMW srác, félrehúz, azt mondja, vigyázzon uram, mert a medve ott van 200 méterre, nehogy megfogja magát. Rengeteg medvés sztorink van, úgyhogy ez külön egy előadást érdemelne, tehát nem tudsz egyénileg futni. Tehát itt a város körül, most például jut eszembe, ott a technikai tónál medve megfogta a halászt, azelőtt 2 héttel ott futogattam, néztem is, hogy nádas, pokrok, kiabálunk, mind és kivett sprével ott nézegettem, hogy a medvének való, de kiabálunk rendesen, hogy jelezzük a medvének, hogy ott vagyunk. Tehát ilyen csoportokban voltunk kénytelenek szerveződni, mert egyedül nem lehet futni. Tehát a mezőkön se, most igen már előre lesz, de amikor tele van törőbúzzal, tárményekkel, mindennel, nem lehet.
Tehát van egy csoportunk Bodokon, oda hordom a gyerekeimet edzeni, és amikor ők ott vannak kedden, csütörtökön, akkor az az idő alatt futunk, felfutunk a Bodoki tetőre, vagy a Bodoki menedékházon, vagy ott az erdőre vannak árdai terepek, ott futunk. Vannak itt csoportok? Vannak, persze. Mondja, népszerű. Zsombor is itt van, Bararéka is itt van. Itt Erdővidéken nincs, akivel fussak már. Itt vagyunk 2-3 futó, de annyira különböző a programunk, hogy itt nem tudunk összevárni. Ott össze tudunk már, jön Réka alapból, Jakab TV alapból és Szentgyörgyről jönnek ki, van egy messengeres csoportunk, messenger csoportunk, és ott egyeztetünk, hogy akkor ma hova menjünk, nem menjünk. És még benne vagyok, hogy 2 ilyen csoportban, van Szentgyörgyön is az 5:45-ösök, akik reggel 3-6-kor futnak, kedden, csütörtökön, szombaton vagy vasárnap, oda is, hogyha nincs akivel fussak, bemegyek, kénytelen vagyok. És még van a fitness tribe-os, akikkel lehet futni és egyeztetni, ők is nagyon sokan vannak a tribe-ban, hétvégén is futnak, hol terepet, hol város között is, valahol kell csatlakozzál már. Itt mondom, az intervallokat megcsinálod, mert vagy 2 hete is nem volt, tényleg rossz idő volt, nem tudtam senkit magam mellé. Mit jelent ez az intervall? Az ilyen gyorsító edzések, melyeken nagy tempót futsz, hogy gyorsulja. Alapból, hogyha a hegyet futsz és szinteket csinálsz, a mozgásod elmackósodik, meg vastagodnak, meg izmosodsz, bírod a terepet, de gyorsaságnak tehát közben kell ezeket a gyorsító edzéseket, a tempófutásokat, hogy azért a versenyeken, vagy tehát alapból ugye a felkészülésnek a része, hogy ne csak egy monoton futóedzést csinál, hanem több szögből kell támadjad idézőjelben az izmokat, izomcsoportokat, hogy egyrészt, hogy ne szokja meg a szervezeted, a tested azt a terhelést, tehát alkalmazkodjon, de ne csak arra, hanem egyebet is kell fussál, hogy majd versenyezhetsél is. Szabadidő futók, akik nem járnak vásárra, hát azoknak mondom, 2 hete nagyon rossz idő volt, senki nem akart futni, se Szentgyörgyön, se itt írogattam oda, de senki, de az edzést meg kell csinálni. Ott Bacon környékén futtam, ugye szinteket is kell gyűjteni, be kell menni az erdőbe, a mély arkokba, minden. Ott nagyon kell ordítozni, kiabálni, hogy a medve havajas fúzódjon el előle. Volt olyan is tavaly, amikor nekem rontott egy anyamedve, egyébként később bemutatom a futó mellényünknek az alap felszereltsége, éve bele tartozik a medvespré. Vannak olyan csoportok, például a Szentgyörgyen 545, ahol nem lehet medvespré nélkül kiírja, a medvespré nélkül nem, nincs úgy kevesség. Tehát ez egy futó mellény, és ennek az alap felszereltsége benne van a medvespré. Tehát ezt úgy futunk vele általában, hogy ezt a biztonsági féket kivesszük, és akkor ez így oda van téve. Volt olyan is, nem sokan maradunk vele. Ezt ma meg kell tanulni biztonságosan, párszor lefújtam magam, gyerekeimet is. Autóba is be, mert elfelejtett minden, de most már annyira, mint a kóbolyok a Western-filmben, annyira biztonságosan használjuk, hogy na, még olyan is volt, amikor 3 másodperc alatt gyakorlatokat tartottunk futás közben, hogy akkor 1-2-3, medve, 1-2-3, aki 3-ra rámentek, akkor lassú, vagy minden, tehát rendesen gyakorolunk vele, ez ember életet menthet. Én nagyon hatékony sprélyek, igaz, hogy drága, 300-400 lány, de nagyon hatékonyak. Én pásztor kutyákra 2 ilyent az évek során kifújtam, úgyhogy tudom, hogy akár 100 kutyának sincs esélye veled szemben, és a medvének sem.
akkor bemutatom azt a futómellényt, hogy Csacper kb. Versenyen miből a felszerelés. Vannak ezek a gélek, amiket ugye a verseny során kell elfogyasszon az ember. Ezek olyan összetételű gélek, amik gyorsan szívódó szénhidrátokból állnak, alapsókból, és tartalmaznak koffeint is általában, taurint is akár. Tehát a terepmaraton futás az feltételez versenyszinten is 5-6 óra futást. Az 5-6 óra az olyan középkategória, 5 óra az már jó, 5 óra alá bekerülsz, az terepmaratonban az már nagyon jó. Tehát valamiből kell energiát nyerni. Tehát 4-5-6 óra alatt azért kell szénhidrát és zsír, amiből annyi energiát tudsz összeszedni magadnak, hogy ezt a versenyzést és ezt a tempót kibír. Annyi idő nincs, hogy megállja, tehát maximum odas, akkor futás, nem lehet megállni, mert abban ágyban mellettet 3-4 elrobogsz, akkor utána hol fogod meg. Tehát eleinte, amikor kezdtem versenyezni, az volt a probléma, hogy tikkadtam meg. Hát nem tudtam, hogy most szuszogjak, így ezt hogy nyáljam le. Aztán megtanultam, hogy figyeljuk a cukrot is, hogy kell, mint a hőrcsög a szájba tartani, még akár 40 perces, mert nincsen időt, hogy lenyáld, csak oda raksz, megint, és akkor vizet, küldjed lefelé gyorsan, arról is fog mesélni. Tehát azt mondják a szakemberek, hogy minden órai terepfutásra kellene 150 g szénhidrát. Na, egy ilyen gél az 70 g tartalmaz, kellene 2 ilyen gél 10 km-ben. Így mondja Hajnal Robi. Na de az ugye 40 km-en 8 ilyen lenne. És az nem lehetséges. Én 3-at szoktam vinni, és a többit a frissítő pontokról szeded össze. Azért is, mert például én azt tapasztaltam, hogy a félmaratonon elég volt csak 2-2,5 óra alatt lefutod, elég volt a gél, ahol megélték. De maratonon nem megy csak, hogy csak gélt, mert veszed a gélt, ad is energiát, azonnal szívódik fel, és bejön egy éhségérzet, ami borzasztó. Az éhségérzet után jön az ágyengülés, és a rossz teljesítmény. Tehát muszáj szilárd, én így tapasztaltam. Sokat külön pótlod? Hogy? Sokat külön pótlod? Igen. Azt is megmutogatom. Tehát most a G-nél vagyunk, sót is kell pótolni. Van ez mondjuk egy kezdőgél, egy sós gél, ami verseny előtt veszem. Ez egy zselés, frissítő baton. Van, ez mind a frissítő pontoknál felvett kaja mellett. Ott van aztán csokitől elkezdve banán, maszlina, savanyúborka, házi csoki, szalonna, banán, úgyhogy amikor sajt, igen, úgyhogy amikor ugye beveszel egy fél gélt, ugye ott meg kell állni, és akkor úgy időzíted a gélt, hogy akkor azt a fél gélt behúzom, iszok rá egy kólát, veszek be sajtot, szalonnát, banánt, mindent begyúrom, vizet rá, vagy izót, és akkor elindulok futni, és akkor gondolkodom, vajon megáll-e, vagy kiteszem, és akkor az a gondom, hogy akkor most miből lesz meg az energia. Vannak sótabletták, amit rendszeresen szedni kell a maraton, mert azoknak ugye rengeteg nátriumkloridot izzadunk ki a verseny során, és a hosszú futások az edzésen is kell venni. Tehát amikor
mit tudom én, 15 kilométeren felülfutsz, azért kell lazább a tempó, de venni kell, és akkor ilyen sótablettákat kell venni, azért, hogy tudjad pótolni ezt a sok nátriumkloridot, amit azelőtt, ugye a verseny előtt már készülsz, nézed, hogy mennyi, hány kilométerenként vannak a frissítőpontok, tehát az általában olyan 7-8 kilométerenként kellene legyen, inkább 6-8, de van olyan is, mikor bizony olyan nehéz felvenni, vinni a hegyre a vizet, hogy, és úgy jön ki, hogy bizony 10-12 kilométer is kijön a két frissítőpont között, akkor egy fél liter víz nem elég. Akkor a zsákban még egyet kell. És ezeket nem én kell tudjad, hogy akkor a 4-es pontnál megizom, ami van mindent, jó beszélő, itt van egy, még azt is megtöltöm. Tehát ezen kívül vannak az ilyen magnéziumampula, ezeket is venni kell, mert ugye a nagy erőkifejtés során a magnézium kimegy a szervezetből is, és azt pótolni kell feltétlenül, mert komoly gölcsöket is okozhat, hogyha nem szeded ezeket a dolgokat. Úgyhogy felraktam magamra ezt a sorszám versenyszámot. Eznek a hova tétele nagyon fontos. Tehát ez nagyon zavaró. Ha fennebb húzod, akkor nem jó, ugye van közben még egy másik öved is, amiben ilyent olyan még beleraksz. Telefontól elkezdve akár a túrabotokat, ami ugye sok szintnél kell, 1500-1800 szintig nem kell, de utána feltétlenül szükséges. Ugye egy versenykövetelmény az, hogy legyen látható hely. Ez így nekem most a legkényelmesebb, hogy ide tegyem. Úgy, mikor tettünk a lábunkra, ha hátrafordítod, megint nem tudod, elveszíted, kizárnak. Tehát jártam úgy, hogy a combomra tettem, az úgy nagyon kényelmes volt, csak az, hogy amikor sokat mensz a hegyre, és rátalmazkodod a lábodra, akkor elhasítod, lehasítod. Ja, voltam egy olyan versenyen, a Hösmars Maraton együtt voltunk, hogy nagyon jól mentem a versenyen, és lehasítottam azt magamnak. Félre kellett álljak, és addig bugyutáskodtam ott, amíg vissza tudtam tűzni, hogy egy csomó ember elment mellettem, és oda volt a teljesítmény. Pedig akkor akár dolgos is lettem. Tehát csak egy ilyen dolog. Úgyhogy ez egy ilyen tartó, muszáj az ember ezeket hordja, ugye követelmény, a sorszám, és ugye ez tartalmaz egy ilyen csippet, amivel alapján követnek, hogy mikor indultál, ezt szerint állítják össze a klasszamentet, és sok ellenőrző pontban is most már vannak ilyen mobil ellenőrző dolgok, hogy elfutsz mellette, és akkor becsippant, hogy mikor utál annál a pontnál. A hátizsák még tartalmaz egy zsebkendőt, egy csomag zsebkendőt, ami bármikor is kellhet, és egy ilyen gumipoharat, mert egyes több versenyen nem adnak poharat. Tehát várnak az ellenőrző pontnál, hogy ne szemeteljél, várnak az 5 literes bidonnal, és akkor, ha nincsen porrad, akkor vagy az itatót veszed ki, és abból, de sok időbe telik. Tehát ki kell vegyed hamar oda, és el is menni. Az a lényeg, hogy minél gyorsabban tegyed a dolgodat, mert értékes másodperceket, perceket veszítesz az ilyen dolgokkal. Itt még van egy fél literes vizes bidon, hátul van még egy, az sokszor kell, kötelező a széljacki vihar esetén, tehát amikor megyünk be a versenyre, akkor ellenőrizik a kötelező felszereléseket, ha nincsen, akkor visszautasítnak.
Tehát túlélő fólia a maratonistáknak, széljacket, már ugye változó az idő, vizes edény, tehát ilyen bidonok, terepfutócipő, ugye többféle profilú, hoztam azt is, többféle terepfutócipőt is, annak függvényében használod őket, hogy milyen tereped van és milyen, hát ez egy aszfalt futócipő, terepfutócipő, de inkább sziklás részre, ahol nincsen sár. Ez, amelyikben most vagyok, ez olyan profil, hogy a sárban nem síkul, és ez pedig egy látmeneti, ami jó sziklákon is, és másféle talajokon is futni lenne. És 3-4-et elviszel, és akkor annak függvényében, hogy akkor milyen időjárás van, és milyenek az adottságok, azok annak a függvényében azt húzod, amit jónak látsz. Ezek nagyon fontosak, mert például az év elején részt vettem, hogy az első 4 versenyem azok esős időben voltak, intenzív zúgó esőben, és nem megfelelő cipőt húztam egy versenyen, és ott a sziklák között 10 vagy 12 estem. Nagyokat. Elsikultam, és nagyon oda vártam magam, úgyhogy tele voltam mindenféle zúzódással, bogokkal, úgyhogy egyáltalán nem mindegy, hogy milyen felszerelésed van, mit használsz. Én amúgy nem voltam igényes ilyen szempontból, én azt mondtam, hogy baszkettcipővel is lehet futni, de nem így van. Nem így van, mert ezek a cipők megfelelő helyen, megfelelő technológiával elkészített cipők értékes perceket hoznak a versenyen. Tehát például a félmaraton versenyen, aszfalt félmaraton versenyen, az a karbonbetétes cipő simán jelent 2 percet. Tehát simán. Persze ez, a cipők semmit nem érnek a felkészülés nélkül és a megfelelően befektetett munka nélkül. Tehát nem működik az úgy, hogy elmegyek felkészületlenül, majd a cipő vagy a felszerelés kivesz a bajból. Tehát semmiféleképpen nem így van a dolog. Viszont amikor már versenyző vagy és vannak terveid és a munkát elvégezted, akkor már segítnek, és nagyon fontos, ugye? Kiadod az edzéseket, kiadod, jó, adott esetben, indokolt esetben sérülésed, vagy nem érzed jó magad, vagy vannak olyan dolgok, hogy egyik másik edzés igen keményre sikerül azért, és akkor ugye sokszor elbeszéljük, hogy akkor kiadjunk egy napot, 2, vagy akár 3 is, de utána ismét el kell indulni. És a sérülésekkel is ugyanez van, hogy jó, hogyha nagy sérülések vannak, akkor orvoshoz kell fordulni, ő mondja meg, hogy mi van, de az ilyen apró sérülések, amiből mindig van valami, nincs olyan, hogy semmi ne legyen, szinte sosincs, azokkal futogatni kell. Finoman próbálgatni kell, egy picit rá, de hogyha teljesen ráhagyod a szervezetet, teljesen kihagyok egy 2 hetet, egy hónapot, abból nem lesz. Tehát próbálgatni kell azért, tárhálgatni kell,
volt térsérülésem egy maraton után, ott is azt hiszem a Marosúton, és pár nap alatt lábra se tudtam akkor ott állni. Pár nap múlva már óvatosan futogattam, lassan, eleinte csak sétáltam, futogattam, és egy hét alatt már eljöttem. Próbálgatni kell, erőltetni oktalanul nem. Rosszul érzem magam, fáj valahol, az már jelez a testet, hogy ott valami gond van. Picit próbálsz pihenni, használni kell kenőcsöket, minden. Igen, a táplálkozás, a kórtáplálkozáshoz hozzatartozik a jó minőségű anyagok használata, tehát a vitaminok, ez az egyik legjobb, az Animal Pack, ilyen zacskócskában vannak az adagok. Egyik legjobb készítmény, az ára is szép, de hogyha a testettől extrát követelsz, akkor kell azért adjál neki valamit érte, már a motó sem menjen üzemanyag nélkül. Ez az ízületekre, az Animal Flex, azok amerikai látványú dolgok, ezek a magnéziumfiolák is 8-10 leg, francia termék, a sattok, ezek az utolsó 4-5 kilométerben tudják az embert megnyomni. Van 200 mg koffein benne, úgyhogy, és akkor már, és ezek is 10-12 leg, ezek a gélek. Tehát vannak izotóniás italok, ugye versenyekre viszek egy fél liter vizet, viszek egy fél liter izotóniás italt, ami kell még ott, amit adnak a frissítőpontoknál, tehát kell a megfelelő táplálkozás. A felkészülés is úgy folyik, hogy nagy hóba is futunk. Tehát mindegy, hogy milyen időjárás van, amikor eljött vasárnap, hosszú futás, akkor sokszor a Bodokia kifutunk, térdig érő hó van, ott, ahol nem lehet futni, menetelünk, ott, ahol egy kicsit lehet, ott futócipőbe. Néha megfázik az ember, de sosem betegedik le, ez az érdekes. Tehát futás közben soha nem betegedsz. Ha nyakig vagy vizes rád van, fagyva a nadrág, akkor sem. Nem öltözünk túlságosan fel, azért vannak ezek a speciális futó cuccok, nadrágok, pólók, fejpántok, hogy ezek melegítenek, de ugyanakkor átengedik az izzadságot. Úgy nevezzük mi, hogy ölszáradósak, tehát le is izzadsz benne, de meg is szárad rajta. Tehát a pamut dolgok nem jók, azokkal lebetegedsz, ugye megizzadsz, felszívja a vizes rajtad, azzal úgy, ha megálltál, vagy ha nem álltál is, meg az a hideg verájték, az kikészít, úgyhogy nem öltözünk túl, mit tudom én, télen is egy ilyen speciális futó blues, rövidújú egy ilyen, és akkor egy olyan, csak olyan önszáradós jackicska. Na, próbálod a nyakadat védeni, a csuklódra tekálsz egy ilyen, valami ilyesmit, hogy az a versenyen is fontos, hogy tudjad a verejtéket törülni, hogyha 5-6 órán keresztül a kezed fejével, vagy mivel törülöd, akkor egyszer bele is súrolod azt a sok izzadságot, és akkor bizonyos pillanatban nem is látsz, vagy ki kell mosd, vagy valami. De hogyha a kezed fejével csinálod, akkor másnapra bedagod a szemed. Mikor felébredtél, akkor látod, hogy nézed, tükör. Igen. Bedagod ugye a sok súly.
periódus, hogy kiválasztasz bizonyos zónákat az országból, azt mondod, hogy most egy héten ott készülök, tehát ilyen oxigén, szegény vidéken. Erről is fogunk beszélni. Így van, így igaz. Próbálgatjuk ezeket. Van olyan időszak, hétközben futunk, ahol tudunk, már így van, de hétvégén el szoktunk menni idegen tájakra is. Elmegyünk Brassóba, elmegyünk Bucsesba, Királykőre, Csukásba, és akkor ott egy jó kiadós 30-40 kilométeres 5-6-7 órás futás, nem gyors, hanem lassú felkészülés, úgyhogy mindenképpen tehát a maraton versenyzésnek az egyik alaptétele az, hogy magas hegyi körülmények között is kell edzeni. Az, hogy itt jössz és mit tudom én, megfutod a Garatot 15-ször vagy 150-szer, az egy dolog. Összegyűjtesz 1000 szinten. De ahhoz, hogy neked a versenyek alatt géppuskalába így legyenek, idézőjelben, ahhoz fel tüdő, körül körre lépjél, tehát a magas hegyi edzéseket nem tud kikerülni. Hát az erdékkel, ugye? Hát az erdékkel is, még az erdék felett is. Úgyhogy kellnek ezek. Van, amikor hetente megyünk, 2 hetente megyünk, most is tervezzük, hogy majd valamilyenféleképpen előjövünk ide és oda is, hol ezzel a társasággal, hol azzal a társasággal próbálunk készülni. Hát ez jó észrevétel, hogy az volna az ideális. Sok versenyző úgy tesz, már van ideje és vannak lehetőségei, hogy azelőtt, a verseny előtt többször akár ugyanazt a trasszét megfussa. És akkor persze, hogy egészen más a dolga, mi még ide nem juttunk, nem is fogunk eljutni, hogy a verseny előtt ugyanazokat a trasszékat lefussuk. Ugye különböző helyeken futunk, volt itt a Kárpátok körversenyén, a Brassó maraton, az itt van közel, a Cenk, Keresztényhavasok teteje, de van ott van a maraton Apuszen, a nyugati Kárpátokban, tehát 6-7 óra autózás. 6-7 óra autózás, Rósián Montana, Verespatak, ugyanúgy. A Rodnai Havasok, Rodnai Skyrace, ugyanaz, Kózia, ugyanaz, Bátetalka, a Csalhóba, egy fél napon még oda mész, ha jó mész. A Retezát, jó messze van, Hargita, az mondjuk közel van, Fogaras, az sincs éppen, se túl közel se, de nagyon távol sincs, a Királykő az meg itt van. Tehát az idén úgy versenyeztem, hogy elmentem azelőtt egy nappal, és valahol este megszálltam, és a következő napon többnyire kipihentem, tudtam versenyezni, tehát rajtozani. A 2022-es évben akkor úgy csináltam, hogy felkeltem hajnali 1 órakor, 2-kor, gyújtottam a kocsit, és akkor elmentem, mit tudom én, a helyszínre. Megérkeztem 7 órakor, 8-kor indult a verseny, amikor 7 órakor kiszálltam a kocsiból, 6-7 óra vezetés után, akkor szédelektem, mondom, ebből vajon lesz-e futás, vagy nem. Lett mindig, az ember felrázza magát, hogyha egy éjjel kimarad a felkészülésből, tehát egy éjszakai alvás, de megviseli az embert. És a másik fele az, hogy nem elég, hogy az ott megvan, 6-7 óra vezetés, megvan a verseny, az is 5-6 óra, utána fel kell szívni magad, hogy haza kell jöjjél akkor. Tehát megvan a verseny, valamikor délután, kora délután végeztél, egy picit pihensz, kajálsz, és akkor megint 6-7 óra hazajön. Tehát, na, érdekes. Hát, most már nem fogok ilyesmit csinálni, hogy egész ilyen utazok, és akkor versenyezek, és akkor vissza. Hát próbálok elmenni idejébe, de az sem mindig sikerül. A pénteken olyan programom van a rárdészetnél, hogy nem tudok idejébe elmenni, akkor valamikor 10-11 órakor kapok egy szállást, úgy szoktam csinálni, hogy a
versenyhez, tehát a helyszínre nem megyek már. A versenyek helyszínei el vannak általában foglalva a szállások. Ezeken a versenyeken, mit tudom én, 300 embertől fel 1000 vagy 800 vagy attól függ, tehát több száz ember van, azok jönnek kicsaládok, egyénileg, tehát ott a helyszínen mindig el van foglalva, sőt a környezetében is, az olyan 30-40 kilométeres környezetében. Én meg szoktam közelíteni 50 kilométerre, hogy ne kelljen előre foglaljak, mert vagy érek oda, vagy nem érek oda, vagy tudok a versenyre elmenni, vagy nem tudok elmenni valami miatt, és akkor megközelítem 50 kilométerre, és az már egy órai autózás másnap hajnalba felkelti. Ritkán fordul elő, hogy jó idejében megérkezzél elszálláshoz, és akkor még egy laza pár kilométeres futás is benne legyen, és úgy akkor nyugodra térsz. Tehát sok mindent bele kell kalkulálni, hogy kijöjjenek a dolgaid. Nagyon sok meglepetés és előre láthatatlan dolgok is jönnek közben. Verseny előtt is, verseny után is. Nagyon sok mindenre kell figyeljél, mit teszel, mennyit teszel, mennyi vizet fogyasztasz verseny előtt. Úgy kell beosztni, hogy lehetőleg 5-6 órán keresztül ki se száradj, de pisilni se kell megállni. Na, ez egy művészet. Hát volt olyan, amikor ugye jól hidratált, minden, legyek hidratált, és 2 kilométer után félre kellett állni csukásba, pár éve. Egy ugyanolyan felkészültség embernél, de ugyanolyan adottságokkal, na mondok egy dolgot, azon elmegy melletted, van neki, mit tudom én, 300-400 méter előnye, tehát gyakorlatilag aztán már nem fogod meg. Egy ilyen pisiléssel, vagy ott, hogyha a téblábósz a frissítőpontok, meg az asztalnál, az egy dolog, hogyha vannak olyanok, akik megállnak, nem bírják, csak kiszuszogják majd, vagy minden, de hogyha akarsz haladni, akarsz menni, én mindig úgy indultam el, hogy a versenyekben az első 10%-ban legyek benne, hogyha van 300 ember, akkor az első 30-ban legyek benne. 23-ban megcéloztam egy versenysorozatot, a Kárpátok körversenyét, amelyben eleinte 10 maraton volt bele kalkulálva. A Kárpátok különböző pontjain, de végül 9 maradt, és abból a 9-ből én 2-t kihagytam. Olyan dátumokon kellett volna a Rodney Sky Race-en és a Kozia Mountain Run, július 1-én és 8-án, hogy 30 éves találkozó, tehát nem tudtam ott lenni. De nem is bánom, mert itt volt olyan 3 hét, hogy 3 terepmaraton volt. Volt a Verespataki, Rosia Montana, június 24-én, Rodney Sky Race, egy hét múlva, július 1-én és 8-án Kozian, úgyhogy ismerek olyan sportolót, aki úgy lesérült a 3 hét alatt, a 3 maratontól, hogy a végén már itt a Királykői maratonon a legutolsó már csak sántikát. És ugye nem az a lényege a sportnak. A lényege az volna, hogy készüljünk, érezzük jó magunkat, és lelkészségünkét tegyük. Hogyha versenyzünk, akkor szerintem az a cél, az kell, hogy legyen a cél az én felfogásomban, hogy öregbítsük a környékünk, a szülő
a szűk szülőhazánknak a jó hírnevét, és másodlagos cél az egyéni sikerek, amik ugye visszaigazolják a munkaadat, jól esnek, további energiát és motivációt adnak azért, hogy meg tud csinálni ezeket az igen kemény edzéseket. Mielőtt ezt a Kárpátok körversenyében belefuttam, azelőtt volt, hogy 3-4 versenyem, az csak olyan formába hozó verseny. Ugye tavaly már decembertől megkezdtük a felkészülést a csapattal, az alapozást, és akkor ma január-februártól már elkezdtük lassan a versenyzést, hogy az ember legyen felkészülve, amikor indulnak a maratonok. Ugye itt az első Brassó maraton május 14-én. Minden verseny közel áll a szívemhez, mert azért helyezésben, amire büszke vagyok, nagyon valamikor a Csukás X3. A Csukás X3 az egyik leghíresebb verseny Romániában. Valamikor ezelőtt 4-5 évvel 3000-3500 ember a Csukás X3-ban. Tehát ez vagy 4-5 versenyszámban, de úgyis nagyon nagy szám, 3000-3500 ember, és úgy le tudták azok a pragai szervezők menedzselni ezt a versenyt, hogy sávú torlódás. Tehát a WC-knél is, ahol van legalább 60 WC, és a frissítőknél, a startnál, finishnél, tehát nagyon jó szervezés, nagyon éles verseny. Ott értem el, amivel büszke vagyok, ilyen 25.-26. helyezést félmaratonban, az 1000 ember versenyzőből. Most a Brassó maraton se volt rossz, tavaly se, ilyen 20. Tehát azt tudni kell a terepfutó versenyekről, hogy a profikkal együtt versenyzünk. Tehát a szteavásokkal, akik ebből élnek, és az Alpokban, a Grand Canyonban, mit tudom én, a sziklás egységekben, Amerikában is készülnek, azok is velünk együtt versenyeznek. Nincs olyan, hogy talán akarnak, hogy elit kategória, tehát olyan emberek, akik 10 000 kilométert futnak egy évben, 300 000 szinten. És itt futok 2000-2500 kilométer, tudom én, 80-100 000 szinten. És tehát mögöttük, tehát ők profik. És ezek kell úgy, hogy ott az első helyek biztosítva vannak, ezek a profi sportolók által. Akkor van ugye, következnek a nagyon jók, akiknek van idejük, van lehetőségük, hogy annyit készüljenek, amennyit csak akarnak. Munkahelyüknél fogva, tehát a belügyminisztériumnál dolgoznak és nem csinálnak semmit, csak edznek hegyekbe, tűzoltók, iszusok, ezek ott a legelsők is, akkor vagyunk mi a műkedvelők, akik próbáljuk utánozni őket, vagy próbáljuk eljátszani a jobbikényünket munkával és zajlással. Nem egyszerű dolog. Még a teljesítése sem. Most ugye, hogy a Csukáson rosszul voltam, és lemaradtam, és olyan középmezőnyben, úgy hagyogottak el, akkor jöttem rá, hogy majd a középmezőny és mennyi ügyes sportoló
hogy én őket nem igen láttam, hogy előmenegettem, szerettem, ahogy bírtam, de bizony 150 is láttam hölgyeket, férfiakat, fiatal akiket úgy hagytak át, láttam, hogy mennyire egyben vannak, milyen jó menegetnek. Tehát egy ilyen terepmaraton lefutása, maga a társítése is egy társítmény, és felkészülésára. Tehát bele kell erősödni minden súlycsoportba, úgy mondja. Tehát kicsivel kell kezdeni, hogy kezdtem valamikor crossokkal, 15 km-esek, beleerősödsz a félmaratonba, utána maratonokba, és utána jöttek az ultramaratonok. Most újabban nagyon sok sportoló egyben ultramaratonnal kezd, és akkor gondolkozik, hogy miért van annyi sérülés, miért van annyi sikertelensége. Mit javasolsz azoknak, akik most szeretnének futni, csak úgy kezdtelésből, csak úgy keveset? Figyeljenek a következetességre. Tehát, hogyha futni kezdek, akkor hétfő, szerda, péntek, tehát csütörtök, vagy akármelyik napok is, akkor futogassanak, ne erőltessék, tehát ne az legyen, hogy szárnyaljam túl magamot, ha már a múlt héten 1 kilométert feltétlen 2 év múlva 10-et akarok futni. Fokozatosan fussanak, élvezzék, legalább 80%-ban azt mondják, hogy élvezni kell a futást, tehát az nem jó. Futtam én valamikor Szentgyörgy maraton, félmaraton 1.25-öt, ami elég jó eredmény, de végig szenvedtem az egészet. Tehát az úgy nem jó, hogyha a versenyt végig szenvedett, első pillanattól utolsó percig az úgy nem jó. Tehát élvezni is kell valamilyen szinten. Legalább 80%-át élvezed a mozgás, élvezed a szabadságot, a mozgást. Az nem jó, amikor csak ambíció, és az edzéseknek sem jó. Az edzéseknek sem jó, hogy mindig húzom, mindig erőltetem. Igen, megvan az idő, amikor erőltetni kell, megvan az idő, amikor meg kell húzni, megvan az idő, ideje kemény munkának, de az, hogy minden egyes edzésen ki vagyok, 170-es pulzussal ki vagyok készülve. Jó, erősödsz vele, biztos. 2-3 hónap múlva sokkal erősebb leszel, és talán lesz kiugró teljesítményes, de hosszú távon leépíted magad. Ez a terepfutás, ez egy életforma. Tehát mindig kell vigyázni a kajára, hidratációra, hogy mit eszel. Átlagban megeszek mindent, de a mértékre vigyázni kell. Tehát jártam én is meg jó párszor. A legnagyobb problémám a terepfutással, a utazásban, a versenyzéssel az volt az erdészeti nagy tokányolás. Amikor pénteken álltam a hétvégén tokányolásról, hát akármilyen a felkészülés, jól beveszel barlangtokányból pénteken, Tusnád maraton el fog menni. Tuti, hogy 10 perccel kevesebb, és végig is szenvedett. Tehát az étrendedre nagyon kell figyeljél, hogy mindenből egyél megfelelőképpen. Ugye zsírra is szükséged van, a szénhidrátra is, a fehérjékre is, mikor eszel, tehát azért kell vigyázzál. És kell vigyázzál a túl sokra, mikor is eszek, milyen időszakban, tehát 7 óra után este, nem? Vagy hogyha sikerült egy ilyen tokányolást csak bevenni, mondjuk ez verseny előtt ki kell ezeket zárni, akkor utána 1-2 kaját ki kell hagyni. Az emésztőrendszeredet, ha letárheled, akkor az edzéseidet se tudod jó körülmények között elvégezni, és versenyezni meg alapból nem tudsz, úgyhogy nincs semmi nehézség azon túl, bárki meg tudja csinálni.
Sőt, egy Bruce Lee idézettel szeretnék zárni. Bruce Lee azt mondta, hogy a futás annyira jó gyakorlat, hogy minden ember az élete végéig kellene fusson. Valamilyen szinten nem kell versenyezni, nem kell gyorsan futni. Futogasson. Annyira jó gyakorlata a futás.